Sziasztok, üdv újra! Hogyha követitek a csatornát, már biztosan tudjátok, hogy nyitottam egy új kereskedést itt a 11. kerületben a Budaörsi úton, és rengeteg érdekes autó érkezik hozzám, amiből szeretnék néhányat nektek is bemutatni. Ma egy X1-es BMW-be ülök 2015-ből, és kitűztem egy új teszt útvonalat itt a környéken, ami nagyjából 30 km keresztül megy Budaörsön, utána az M0-áson visszamegyek a régi 7-es útra, és a régi 7-es úton keresztül visszajövök ide a Budaörsi útra, ahol a kereskedés van, és eközben lemérem az autóknak a fogyasztását, a 0-ról 100-ra gyorsulását, és akkor megpróbálom ezt a gyári értékekkel összehasonlítani. Illetve közben beszélek róla, hogy szerintem mennyire jó vétel adott esetben az X1-es BMW, és hogy milyen költségekre kell számítani, milyen kiadásokkal járhat egy ilyen autó, hogyha az ember ilyet szeretne vásárolni. Tartsatok velem! Indulás előtt lenullázom a fogyasztás mérőt, és nullázom a kilométerszámlálót, és már indulok is. Az autónak a története igen kacifántos, 123.694 km van benne pillanatnyilag, és egy svéd barátomtól került hozzám, akinek az édesanyja Németországban él, így Németországban használta az autót újkorától, aztán neki adta a barátomnak, aki pedig behozta hozzám az autót értékesítésre, úgyhogy gyakorlatilag ez egy egygazdás német autó, aminek svéd gazdája volt. Az X1-es a kisvárosi terepjáró kategóriát erősíti, és már ugye volt egy előző X1-es is, ami az X3 alá volt besorolva, és hát valójában a 3-as BMW kombi változatának egy magasított, kisebb csomagtartójú változata volt az. Hát terepjárónak nehezen nevezhető, de még városi terepjárónak is úgy nehézkesen. Ezen változtattak, és igen jó irányban, mert ez az F-szériás X1-es külsőleg is szerintem sokkal szemrevalóbb, mint a régebbi X1-es, sokkal fiatalosabb, divatosabb formája van, nekem legalábbis sokkal jobban tetszik, és emellett pedig a legnagyobb változása az autónak, hogy első kerék meghajtású. Ez egy első kerék meghajtású BMW. Annak idején volt is belőle felháborodás, hogy lehet BMW első kerék meghajtású, de nyilván az idő már igazolta a BMW-t ebben a döntésében is. Azt gondolom, hogy a felhasználóknak a X1-es, X2-es, 1-es és 2-es BMW vásárlóknak, ami mind első kerekes, a 95,99%-a egyáltalán nem bánja, hogy ez az autó első kerék meghajtású, sőt szerintem gyakorlatilag nincsenek is tudatában annak, hogy hol hajt az autó, vagy minek ott hajt, ahol hajt. És viszont ami ezzel jön, ami ennek a nyeressége ennek a keresztbetett motornak és első kerék meghajtásának, az a helykínálat. És a helykínálatból rengeteget fejlődött ez az F-es szériás X1-es, elől is van benne bőven hely, én egészen nagynak, tehát egy 3-as BMW szintjét simán hozza, de lehet, hogy még egy picivel nagyobb is, illetve hátulra beülve fejedelmi méretű hely fogad minket, lábtér van bőven, fejtér is rengeteg, van csomagrögzítő háló, könyöklő, kényelmesen lehet terpeszkedni, pohártartó 2 darab, és van egy ilyen cigitartó rekesz is, ahova sodor cigiket be lehet sorakoztatni, fejedelmi. Csomagtartót kinyitva 505 literes csomagtér tárol a szemünk elé, jobb oldalt van benne egy jó kis rögzítő, tároló, 12 voltos csatlakozó az utazós hűtőnek, és a védőtálca alatt egy óriási további rekesz tárol elénk, amiben most a hátizsákon van, de legalább 6 kg krumpli elférne, másik oldalra pedig betehetjük a sáros bakancsokat túrázás után. Szuper! Nem szeretném lecsajautózni ezt az X1-est, de az első benyomásom mindenképpen az róla, hogy egy nagyon
nőbarát vagy csajbarát autó ez, magasan ül benne az ember, jó a kilátás, biztonságérzeted ad, hátul is nagy a hely benne, parádésan jó a kiláthatóság a tükrökből, elől, hátul, oldalra, mindenfelé, forgalmat előre és a kicsit magasabb üléspozíció miatt jól át lehet látni. Emellett persze férfiaknak is teljesen elképzelhető, mivel jól terelhető az autó, a kormányzása ebbe a kategóriába nagyon direkt. Azt gondolom, hogy az előző hátsó kerekes E-szériás X1-es az egy sportosabb autó volt, de valójában senki nem akarja ezeket pályanapra vinni. Hétköznapi körülmények között pedig ezek a kisméretű városi telepjárók között az egyik legjobb, ha nem a legjobban vezethető autó. Tényleg érződik, hogy mi történik a kerekek alatt. A futóművek a hangolása kellemes, a nagyobb úthibákat és útegyenletlenségeket jól kirugozza, az ilyen kisebb letöréseken és ilyen patkafedeleken, meg ilyen kisebb töréseken tud egy picit megzökkenni. Nyilván ez minél nagyobb kerék van rajta, annál rosszabb. Ezzel a 17-es úgymond ballonos kerékkel eléggé komfortos és jó a rugózása, és igazándiból a stabilitásnak, meg a kanyarodásnak sem megy rovására. Már amennyire az ember, ahogy már mondtam, ez nem egy pályára való autó, már amennyire az ember egy ilyennel szeretné forszírozni, tökéletesen érezhető, hogy mi történik a kerekek alatt, és jól vezethető az autó. És mindössze 1460 kg az autónak az önsúlya, ami szintén ebben a kategóriában elég könnyűnek mondható. A meghajtásról a klasszikus 4-hengeres BMW dízel motor gondoskodik ebbe az autóba, ez egy 18D S-Drive változat, itt 150 lóerőt tud az első kerekeken és 330 Nm-t, igazándiból semmilyen helyzetben nem érződik gyengének az autó, a váltónak van egy sportfokozata is, úgy gondolom, hogy ez szintén a felhasználók nagy része nem veszi igénybe, de rendelkezésre áll. Ebből létezik ugye X-Drive változat is, az a Volkswagenhez hasonlóan elől hajt alapból, és hogyha megcsúszik az eleje, akkor küldi hátra a hajtást, tehát nem állandó, hanem úgymond ilyen vészhelyzeti vagy csúszós helyzeti összkerékhajtás. Én azt gondolom, hogy ha valaki nem kifejezetten olyan helyen lakik, mondjuk a budai dombokban, ahol lejegesednek az utcák, és föl kell néha télen menni, és kell az összkerékhajtás, akkor az egész évben annak a plusz súlynak a hurcolása, az a plusz 100 km az összkerékhajtás jelent. Nem igazából érdemes emiatt X-Drive változatot venni. Főleg így használatban az X-Drive már járhat extra fenntartási költségekkel is, az egész hajtásrendszernek a karbantartása. Na, lássuk a 0-ról 100-ra gyorsulást, hogy mit tud az autó a gyári 9,2-höz képest. Elpörögnek a kerekek a kipörgésgátló ellenére, egész emberesen húz a gépjármű, és meg is van a 100, és még fickósan menne tovább, hogyha itt nem kéne lassítanom. Meglehetősen fickósan szedi a lábát a gépjármű. Lássuk az eredményeket. 0-ról 100, 9,76. Lehet, hogy legközelebb egy kicsit másik szakaszon próbálom meg ezt a gyorsulást, mert azt gondolom, hogy egy picike emelkedő itt volt az útba, úgyhogy ez valószínűleg nem segített az eredménybe. De hát most ez így jött össze az első kör ezen a tesztkörön, úgyhogy most már ez fog maradni. Viszont a gyári 9,2-höz képest ez a pici emelkedővel is szerintem mutatja azt, hogy fickós erőben van még mindig a motor. Itt az autópályán ilyen 110-120-as tempónál teljesen csöndesen, szépen lehet suhanni a kis autóval, és ahogy azt el is várja az ember egy ilyen kategóriás autótól, nagyon jól viselkedik, ugye ennek már megvan a megfelelő hosszú tengelytávja ahhoz, hogy meglehetősen stabil legyen, és gyakorlatilag nem véletlenül ennyire divatosak vagy felkapottak ezek a kisméretű városi terepjárók, mert minden körülmény között igazándiból jó oldalát tudja az autó hozni, városba is jól ki lehet vele látni, még éppen jól parkolható méret, de már hogyha kimegy belőle az ember városból, ott is biztonságérzetet nyújt,
és kellemes, jó utazó stabilitást ad az autó. Ez már a motorméret is megvan, úgyhogy gyakorlatilag ez már az a méret, amit bármilyen körülmények között tényleg jól lehet használni. De azt gondolom, hogy talán az európai utakra ez az egyik legjobb méretosztály. Nem véletlen, hogyha az ember elmegy a mediterrán országokba, Spanyolország, Olaszország, Portugália, mondjuk Dél-Franciaország, nem annyira sok nagyméretű terepjárót, meg nagyméretű szedánt lehet látni, hanem inkább ez a Golf és a Golf méretnek a magasított kategóriái a jellemzőek, mert gyakorlatilag ez a praktikus a mi európai úthálózatunkra. 5,9 liter a fogyasztása, hogy leérek itt az autópályás szakaszról. Most érek rá a régi 7-es balatoni útra, ami egy kicsit ilyen hepe-hupás, dimbes, dombos. Az autónak a szervizkönyve végig vezetett a BMW-nél, ezeknek már ugye digitális szervizkönyve van, ami le is kérdezhető, illetve amikor bejött hozzám, pont esedékes volt a következő szerviz, így kapott egy teljes szervizt, ami szintén a BMW rendszerében regisztrálva van, ugye olajok, szűrők, és akkor így minden gyakorlatilag új az autóba, és csak várja az új gazdáját, hogy használják tovább és boldogan. Hogy leérek az autópályáról, egyből egy emelkedővel jön fel a régi 7-es út, és hátulról egy munkás hiász úgy gondolta, hogy megmutatja nekem, hogy ő tud tolni. Hát nyilván a 330 Nm-rel meg a 150 lóerővel nem okozott problémát gyorsan megmutatni neki, hogy azért a BMW nem olyan fából van, akit itt tologatni lehet. És nagyon, talán nem is a motor ereje, hanem a 8 sebességes váltó az, amit jobban ki tudnék emelni, hogy nagyon jól osztja be, nagyon jól van hangolva, és nagyon ott váltogat, ahol azt az autó szereti, nagyon abba a tartományba használja, ami kellemes az autónak. Az egész autónak van egy kicsit ilyen Volkswagen koncern hangulata. Amikor először beültem, gondolkodtam is rajta, most biztos BMW-be ülök, mert annyira sok jó méretű rakodórész van benne, itt oldalt is nagyon jól elférnek, a nagy méretű palackok is, középen is dupla pohártartó, könyöklőbe a telefon, könyöklő alatt is nagy hely, nagy kesztyűtartó, az egész olyan nagyon átgondolt. Aztán az ülésállítás, egy karral lehet föl-leállítani, nem a klasszikus régebbi 3-as BMW-ből származó ülésmagasságállítás, hogy meghúzzuk a kart és leesünk, és aztán a lábunkkal kell fölle nyomogatni magunkat, amíg egyszer megtaláljuk, és ha egyszer megtaláltuk, biztos, hogy soha többet nem nyúlunk hozzá a magasságállítóhoz, és azt is elátkozzuk, aki hozzá nyúlt, mert a véletlen másnak kell vezetni az autót, mert szörnyű állítani azt a klasszikus és ezt elhagyták ebbe az X1-esben, egy nagyon egyszerű módon állítható. Ugyanígy a háttámla is nem a tekergetős kézi tekerő van rajta, mint a régebbi BMW-kban, hanem egy egyszerű kar van, mint az egyszerű japán autókban, amivel egyszerűen hátrahúzom, és szabadon állítható előre-hátra a támla. Úgyhogy bravo BMW, tényleg ezek olyan újítások, vagy olyan változtatások, amivel úgymond a klasszikus BMW-ségből egy picit elengedtek, de a jó ügy érdekében, mert ez mind hozzátesz a napi praktikus használathoz és a használati értékhez, ami ennél az autónál nagyon jó. Tehát soknak tűnik ez a majd 7 millió forintos vételár, amit ezért az autóért kérnek, de valójában megnézzük, hogy mennyit ad és mennyire jól használható, mennyire praktikus autó, akkor azt gondolom, hogy abszolút ez az ár cédula, ez értelmezhető. Nem is beszélve arról, hogyha megnézzük, hogy mennyibe kerül most egy új hasonló kategóriás autó, hát lassan a 20 milliónak az alját nyaldossa, de mindenképpen a 10 milliós árnak a felső régiójában található, közben egy klasszikus céges Super B bevágott elém a körforgalomba nagyon elegáns módon, és visszatérve a konkurenciába, a GLA Mercedes mondható, ami kívülről sportosabb, vezetési élményre papásabb, és összességében szerintem nem ennyire jó autó, illetve a Q3-as Audi, ami talán egy erős ellenfél, viszont ott pedig a helykínálat az, ami se hátsó ülőtérben, se csomagtartóban nem kínál közel ennyit sem, hanem az azért egy kisebb autó, minden szempontból kisebb autó. Egyen nagyobb méretosztály autókat lehet mellé tenni, de mondjuk azokat már bátran, mert mondjuk egy Qashqai-t lehet kapni 5 millió forintért, akár fiatalabb évjáratot is, de azon nem lesz BMW embléma.
a prémium emblémáért mindig prémium árat kell fizetni, ez így néz ki. És akkor térjünk rá a szervizelésre, ahol szintén prémium árat kell fizetni, hogyha vezérlés cserére kerül a sor. Ez az autó abban a szerencsés helyzetben van, hogy még csak 123 000, most már 711 km van benne, de amikor a számláló mondjuk 100 000-rel többet fog mutatni, ilyen 220 000 környékét, akkor kezdenek eljönni a zsebben nyúlós történetek. A váltóolaj csere az ebbe 80 000-enként van gyárilag előírva, a Volkswagennél 60, tehát valahol 60-80 között mindenképpen érdemes ennek a dupla kuplungosnak az olaját lecserélni, azaz kötelező. Ez nem is olyan vészes történet, ez szerintem egy ilyen 100 000 forintból megoldható sztori. Ami drágább történet, az a vezérlésnek a cseréje, ami igaz zsebben nyúlós. Pont amikor ezt az autót vittem szervizeltetni a BMW-re szakosodott szervizbe, állt benne egy X4-es, ugyanezzel a B47-es motorkódú, ugye ez az N47-esnek a továbbfejlesztett változata, dízel 4 hengeressel, és amellett, hogy láncos vezérlés van, hogy elméletileg nem kell cserélni, gyakorlatilag 200 fölött, hát ilyen 250 környékére tenném nagyságrendileg, attól függ, mennyit van az autó városba használva, mennyit hosszú távon. Szerintem, hogyha folyton autópályázon az autóval, akár 300-ig is kitolható, hogyha sokat van városba használva, akkor lehet, hogy már 200 előtt cserélni kell a vezérlést. És hát ez zsebben nyúlós. A vezérlésnek a cseréje az 1 millió 200 000 forint volt az X4-esre, mert nem csak a láncot kell cserélni, láncfeszítőket, csapágyakat, kimondani is fájdalmas ezt az összeget egy vezérlésre, de ez ennyibe kerül. Hogyha ezt az egy durván zsebben nyúlós tételt félretesszük, ami mondjuk, hogyha mondjuk egy Volkswagen koncernes Tiguan teszünk mellé, akkor egy maximum 200 000 forintos vezérmű szíjjal nehéz is összehasonlítani ezt a tételt, de ugyanez az Audi Q3-asba is, a Mercedesnek pedig strapabíró balánca, szóval ezt nehéz ezt elengedni, ezt az iszonyatosan drága lánccserét, ezért mondjuk fel is lehető sok ilyen 200 000 fölött futott eladó X1-es az interneten, mert nyilván ezt senki nem szeretné rákölteni, nem szeretne ezelőtt szabadulni az autótól, ezt azért érdemes fejbe tartani, ha ilyet vennénk, hogy ez ennyibe kerül. Emellett szívósor takarítás szokott még szóba jönni, ezt egy másik nagyobb szerviz mellett meg szokták csinálni, BMW-re szakosodott műhelybe. Igazából azt érdemes erről az autóról is elmondani, mint bármilyen használt autóról, hogyha már nem hordjuk márkaszervizbe, már pedig sokan nem hordják már márkaszervizbe, mert ugyanaz a munka egyharmada munkaórabérrel is elvégezhető másik BMW-re szakosodott műhelyben. Szóval én azt mondanám, hogy keressük meg a környékünkön a BMW-re szakosodott műhelyt, hogyha ilyen autót szeretnénk, és már az átnézetéstől kezdve a vásárlás elején vigyük el hozzájuk az autót, nézessük át, beszéljük át, hogy milyen költségek lehetnek rá, és utána maradjunk meg ennél a szerviznél, és ott csináltassuk az ismert szerviznél az autónak a dolgait, és akkor biztos, hogy nem fog semmi olyan fejfájás érni, hogy mint hogyha hozzá nem értő helyen szervizelnék az autót csak azért, hogy 5 forinttal olcsóbb legyen. Tehát ezeken az autókon nem érdemes ezt az 5-10 forintot megspórolni, mert aztán utána meg csőstől tud jönni a probléma, és a végén úgyis oda fogunk kikötni, ezt saját tapasztalatban mondom, hogy el fogunk menni a BMW specialisztjához, és akkor már nem az a számla lesz, mint hogyha egy megelőző szerviz lett volna, hanem egy igen vaskos számla lesz, amitől lehet, hogy dobunk egy hátast, és úgy kell minket fölkaparni a padlóról. Szóval érdemes elejétől kezdve olyan helyre vinni, ahol tényleg értenek a típushoz. És akkor nem lesz vele problémánk, hanem egy szerethető autó lesz. Ennek az autónak az érdekessége az, hogy megmutatja, hogy mit tud egy prémium, hogyha nincsen túl extrázva. Ebbe egy érdekes extra felszereltségi szint van, mert az alapfelszereltségen kívül van benne bőrülés, ülésfűtés, napfénytető, tolatókamera, navigáció, bár azt gondolom, hogy ebben már alap a navigáció, a klíma az például alap, és van benne egy ilyen vezetés profil választó is, amivel választhatunk a szuper hamar elváltó, nagyon darabos és a magasan hagyja a fordulatot, sportos, kicsit keményebb kormányú sportálás között.
Azt gondolom, hogy ezt lábbal, kézzel szintén meg lehet oldani. Ez nem egy olyan dolog, ami nélkül nem élhetne az ember, de minden esetre benne van. Én, amit hiányolok belőle, az például egy kulcs nélküli nyitás-zárás. Az például szerintem ennél a kategóriás autónál, hogy az embernek a kulcsot ne kelljen folyton vakarászni a kezébe, hanem benne legyen egy jó extra. Emellett még a tükörbehajtás van benne elektromosan. Ez is azért egy jó dolog, hogyha a városban használja az ember. Már egy ilyen kategóriás autónál jól mutat, amikor bezárja és akkor becskódik. Ami érdekes, hogy a lámpa is alap benne, ebbe azért jól mutat, ebbe már nem is xenonos, hanem ledes lámpák vannak gyárilag, ezek azért jobban mutatnak sokkal, ami gyárilag ezzel szerelt. Ennek ellenére ez a halogénes is jól világít, a nappali menetfénye is okésan néz ki. Hogyha tesz bele az ember valami fehéren világító izzót, akkor szerintem még sokkal jobban mutat, mint ezzel a gyári sárga halogénnel. De ami érdekes benne, hogy a lámpa kapcsoló, annak ellenére, hogy nem automata lámpáról van szó, automatán kapcsolgatja a lámpát, szóval ez valami automata, ami nem automata, ami tök jó, hogy nem kell hozzányúlkálni, hanem automatikusan a tompítottat és a helyzetjelző nappali menetfényt váltogatja. Szóval amit ez az alapváltozat is jól tud hozni, amit ez az autó alapból tud, egy jó futómű hangolást, egy jó közvetlen kormányzást, és egy összességében egy jó gördülési érzetet, egy kellemes légteret, és jól látni azt, hogy ezt gyakorlatilag ebbe a viszonylag alapfelszereltségbe is tudja az autó. Mindjárt vissza is érek a kereskedéshez, már itt vagyok a célegyenesbe. A megtett útvonal 30,4 km, ha nem mondtam volna, még a 4-es a szerencseszámom. Szóval 30,4 km a megtett útvonal, már 30,5 km a megtett útvonal, a fogyasztás 5,3 liter, a gyári 4,2-4,5-höz képest, meglehetősen baráti, és hát konklúzióként annyit tudok elmondani az X1-es BMW-re, hogy egy jó kocsi. Tényleg egy komplett csomag, jól használható, körbe jól kilátható, biztonságérzetet ad, kellemes benne ülni, hogyha ezt a fránya, lánccserét és iszonyatos földhöz csapó áru szervizt ki tudjuk zárni a csomagból, vagy le tudjuk nyelni, akkor egy nagyon jó autót kapunk a pénzünkért, ami nagyon is szerethető. Úgy gondolom, hogy egy jó vétel ez az autó, nyilván az árcédulát emészteni kell így elsőre, nem kevés pénz, ez a 7 millió forint, majd 7 millió forint, de pillanatnyilag hasonló évjáratú, hasonló kilométerrel már a kombik se sokkal olcsóbbak, és ha azt nézzük, hogy ez legalább annyira praktikus, mint egy közepes méretű kombi, cserébe kicsit magasabban ülünk, és a felszereltségben is azért a bőrülés, tetőablak, stb. Szerepel, akkor úgy gondolom, hogy kifejezetten érdekes és jó vétel ez az autó. És ide ki fogom tenni az új listát, hogy hol helyezkedik el az autó a gyorsulással és a fogyasztással, és hamarosan további tesztek is érkeznek. Tartsatok velem legközelebb is. Ennyi volt ez a videó mára, sziasztok!